Hát sziasztok, én Angry88 vagyok, és ez itt a Team Fortress 2 mód. Na, nyugodjatok meg, ez a meccs most kezdődött, úgyhogy nem maradtok le semmiről. Mondjuk körülnék, mert nagyon szar vagyok a Team Fortressbe. Pont nem belét kellett volna kötni, de fogadom. A kékek már itt is vannak, nem tudom, hogy csinálják. Remélem ezt most nem rontom el, mint annyi videómat, és ezt fel tudom tölteni, de tuti úgy lesz, hogy lássátok a skinemet. Hát unboxing-t azt nem csinálok belőle, hogy skinem milyen, de ez mi a franc? Mindegy is. Azt a mennyien vagytok! Menjetek innen! Ja, hát a ti helyeteken vagyunk mondjuk. Francba. Ó, te mit keresel itt? Menj innen! Az mi? Szerintem az eltalálta amúgy. Ha! Ennyi vagy. Nem áll! Menj innen! Menj! Hát ez mi? Mondjuk én többször is eltaláltam, úgyhogy ez nem értem, hogy ez hogy van. Nem áll ott egy ilyen bőrpáncélosok, azok rohadt erősek. Ott az a gyerek. Csak most kinyírta. Nem már piromán! Akinek aranypáncélja van, az a piromán, és az így gyújtogatni elég jól tud. Tenni az olyan, hogy piromán, és nagyon idegesítő. Csak lökném onnan le. Ez pont jól sikerült. Ez nem annyira. Mindegy. Békén hagyom. De... Heal potion. Ajajaj, ne, menjetek ki, ne, tönés! Mázi, hogy itt jön a segítségem. Menj innen! Esélytelen, hogy legyőzzem, ez egy piró. Hát jó, jött a segítség, de akkor is esélytelen, hogy legyőzzem. Kék vagyok, ugye? Piros, bocsánat. Piros vagyok. Ez a Gisi. Gisi van pirosak között, és most ő a legjobb, úgyhogy most mi vezetünk. Nekem mondjuk eddig kb. Sőt nem csak kb. Azt hiszem 1 killem van. Egyetlen 1 kill. Egyébként még nincs kész, de már dolgozóban van az intro is. Szóval úgy várható lesz hamarosan továbbiakban, hogy intrónk is lesz, de ez még nem biztos. Még csak a jövőbeli. Olyat találtál? Csúnya aranyalma. Ha! Na már. Azt amennyien vagytok. Így kell ezt. Heal potion. Noob. Nem áll. Mindegy, hagyom. Támadnak. A kékek. Jó, pirosak mennek, jó. Yay. Francba. Piromán, menj innen, hülye piromán!
Fogy a nyilam! Jaj, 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 jaj. Mennyi? Csak 5 perc. Igen, én közlegény vagyok. Vagy katona. Igen, katona. Vagy közlegény, nem tudom. Mert azt szoktak írni, hogy soldier, ami ugye a katona, de ha jól tudom, úgy írja ki az elején, hogy közlegény. Vagy olyat is ír, hogy felderítő. Nem tudom pontosan, annyira nem vagyok jó ebben a Team Fortress-ben. Meg amúgy sem vagyok jó a rendes Team Fortress-ben se. Főleg, hogy nincs is egyenlőre meg, de szerintem a továbbiakban lesz. Sőt, még talán videós készülni fog róla, de az sem biztos. Az még gyengébb égen áll az, hogy készülni fog a Team Fortress videó, mint a intro is. Mert intrót azt szeretnék, csak még dolgozni kell rajta. Na de, erről ennyit is. Most is megkérdeztem valakit, úgyhogy nem is vagyok olyan nagyon rossz. Hát vannak nálam is rosszabbak. Bocsánat, hogy lassan érkeznek a videók. Nem menőzni próbálok, vagy ilyesmi, hanem az a baj, hogy... na, ez mi? Szerintem többször találtam. Tehát az a baj ilyenkor, hogy az én videófelvevő programom hát jobb, mint az előző, mert ugye a Fraps próba verziója, de ez a Bandicam, ez most csak 10 percet tud maximum fölvenni, és akkor mindig félek neki vágni a videóknak, hogy leáll, de itt nem fog leállni szerintem. Mit akarok még mondani? Olyan nagyon sok minden nem. Hát ez nem igaz. Aj, ne. Sötétedik, azt nem szeretem. Ó, már csak 2 perc. Jézusom, már csak 2 perc. Elég hamar elmegy ez a 10 perc. Bár, amikor videót csinálunk, akkor mindig lassan telik. Lassan. Nagyon lassan. Közben pedig úgy érezzük, hogy ugye amikor félünk, hogy le fog járni az idő, akkor túl gyorsan megy. És ugye amikor attól félek, hogy ugye a Hunger Games harmadik részében is, amikor úgy volt, hogy már azt hittem, hogy 5 percnél tartott a videó, akkor tartott 3 percnél, azt hiszem. Úgyhogy nem. Úgyhogy nem annyira egyforma az idő tartalma. Hát tudjátok, van az a vicc, hogy az idő múlása csak azon múlik, hogy a percek múlása csak azon múlik, hogy a WC ajtó melyik oldalán vagy. Ezt nem tudom, mennyien ismertek ezt a viccet. És mivel hogy sötét van, nem látom annyira jól a képernyőt. Képzelem, hogy ti mennyire láthatjátok. Nem. Ja, az a baj, hogyha ugye, hogyha valaki videót csinál, akkor a nézőknek egy kicsit sötétebb van, ha jól tudom. Most ebben nem vagyok teljesen biztos, de személyben. Hát köszönöm, hogy velem voltatok. Figyeltetek, sziasztok!